Előadásban hivatásos és amatőr színészek is játszanak, a lelkesedés pedig már csak azért is nagy, mert egy éve vártak a bemutatóra. Nagyon szeretem ezt az egészet, és én nagyon vártam, és nagyon sajnáltam, hogy ugye kisebb-nagyobb, inkább nagyobb szünetekre le kellett állnunk. A legnehezebb az az előadás előtti 15 perc. A szövegtanulás az hát úgy igazából megvallom úgy van, hogy otthon bele-bele olvasgatok, de legtöbbet a színpadon tanulom meg. Rókus Zoltán, a Szabadkai Népszínház fiatal színésze írta a darabot, amely korábban a Kortárs Vajdasági Szerzők drámapályázatán a felolvasó színház formájában kapott egy életteret. Tanár úr rögtön akkor lecsapott rá, és azt mondta, hogy ezt ő meg szeretné rendezni Temerinben, és nekem ez egy óriási élmény volt, hiszen egy valamikori tanárom úgy gondolja, hogy a szövegem annyira jó, hogy ő ezt így meg az amatőr társulat a Temerinben megcsinálja. Egy élő, a közegünkben működő történetről van szó, a nyelvezete is közel áll, úgy a társulat tagjaihoz, mint a nézőkhöz. Első olvasásra azt gondoltam erről a darabról, hogy nagyon alkalmas a mi színpadainkra, bármelyikre, ugyanis annyira rólunk szól, annyira a mindennapjainkról, Vajdaságról, bármelyik település érezheti úgy, hogy éppen ott játszódik ez a történet. Az amatőr színtársulat tájolni is szeretne az elgondolkodtató, ugyanakkor szórakoztató darabbal, amelyből nem maradt ki a zene és a humor sem.